Ez nem gyerekjáték lesz. Tudsz bánni a fegyverekkel? De az se baj, ha kicsit kocka vagy. Eljött az idő. Ózon harci játékok napja. A nyerserő és a jó zenék összefognak és harcba indulnak. Az Ózon FM kamionja és műsorvezetője is beszáll a harcba. Mi visszük a zenét, a hangulatot, a játékokat, a semmitől meg nem rettenő műsorvezetőt. A Faktori Sportarénában pedig összegyűlnek az ország lézerharcosai, és megmutatják, mit tudnak az FPS lézertek szervezésében. 3 korcsoport, 6 fős csapatok, egyenes kiesés. Harcolj az életedért! Ózon harci játékok napja. Erő a maximumon, zene a maximumon, hangulat a maximumon, az Ózon FM-mel. Október 10-én szombaton, Miskolcon, a Faktori Sportarénában. A harcosok támogatója a Cannabis Energy Drink, bbproduct.hu, az új stílus. A paintballguru.hu, mert a paintballból sosem elég. Magyarország egyetlen paintball webáruháza. Kikelet családi napközi hálózat. A bölcsődéskorú gyerekek ellátásának szakértője. Kikelet csana.hu, az M-konzol. PlayStationben és Xboxban a legjobb játszótárs. mkonzol.hu, a The Lab Miskolc, a szabadulós játék, ahol adrenalinra kapcsolsz. thelabmiskolc.hu